Emmy Pet az első 100% ultrahangos fogkefe kutyájának. Lépésről lépésre az állati jó fogmosásért. Helyezze tisztára mosott hüvelykujját egymás után a szemfogakra úgy, hogy a kezével az orr felett simogatni és tartani tudja. A fogmosási folyamathoz hozzászoktatás kutyája temperamentuma szerint történik. Ehhez a kutyának ellazultnak kell lennie, séta vagy evés után bebújva a kedvenc helyére. Kutyájának bíznia kell az új ultrahangos fogkrémben, annak ízét meg kell ismernie. Kapcsolja be az ultrahangos fogkefét, a fogkefe alaposan és szinte teljesen zajtalanul tisztít. Mozgassa a fogkefét a testről egyre közelebb kutyája fejéhez. Jutalmazza meg kutyát minden nyugodt pillanatért. Szoktassa hozzá kutyát a fogkefe sörtéihez. Lépésenként a szemfogaktól a hátsó zápfogakig és a fogak belső oldalán az első metszőfogak a legérzékenyebbek. Tartsa a fogkefe sörtéit 4 másodpercig a fogakhoz. Sem dörzsölésre, sem súrolásra nincs szükség. Borsónyi fogkrémet használjon, így megakadályozza a bőr nyálképződést és a fogkrém lenyelését.